A világ népeit két csoportba lehet sorolni. Vannak azok, akik képesek saját maguk biológiai fenntartására. Mi a másik csoportba tartozunk, azok közé, akik erre nem képesek. És a helyzetünk javult, de fordulat nincs. Márpedig mindennek ez az alfája és az omegája, ha itt nem lesz fordulat, előbb-utóbb ellakják tőlünk Magyarországot, ellakják tőlünk a Kárpát-medencét. A második kihívás az a migráció. Hívhatjuk népességcserének, vagy elárasztásnak is. Egy remek könyvet adtak ki a napokban Magyarországon, egy 73-ban íródott francia könyvet, amely erről a kérdésről szól, a Szentek tábora címet viseli, mindenkinek ajánlom, ha meg akarjuk érteni azokat a lelki folyamatokat, amelyek a nyugatiak önmaguk megvédésére képtelensége mögött húzódnak meg magyarázatként. A migráció ketté választotta Európát. Azt is mondhatnám, hogy a nyugat ketté vált. Egyik fele az egy olyan világ, ahol európai és Európán kívüli népek élnek együtt. Ezek az országok többé nem nemzetek. Ezek az országok nem mások, mint népek konglomerátuma. Azt is mondhatnám, hogy ez már nem a nyugat, hanem a posztnyugat. És 2050 körül be is következik a matematika törvényeinek megfelelően a végső demográfiai váltás, a kontinensnek ezen a részén, azon a részén, a nagyvárosokban 50% fölé emelkedik a nem európai származású emberek aránya. És itt van Európa, illetve a nyugat másik fele, ez Közép-Európa, ezek vagyunk mi. Azt is mondhatnám, hogyha nem lenne egy kicsit zavaros, hogy a nyugat, mondjuk úgy, hogy a nyugat szellemi értelemben Közép-Európába költözött. A nyugat itt van, ott pedig már csak a poszt-nyugat maradt. Fontos, hogy mi értsük meg őket. Fontos, hogy megértsük, hogy ezek a derék emberek ott nyugaton, poszt-nyugaton nem kelhetnek fel minden reggel úgy, és nem mérgezhetik meg a napjaikat, sőt az egész életüket azzal a gondolattal, hogy minden elveszett. Tehát nem akarjuk éjjel-nappal szembesíteni őket ezzel. Mi csak azt kérjük, hogy ők ne akarják ránk kényszeríteni azt a sorsot, amit mi nem sorsnak, hanem végzetnek látunk egy nemzet számára. Csak ennyit kérünk, és nem többet. Van itt egy ideológiai csel, amiről egy ilyen multietnikus környezetben érdemes beszélni és figyelni is rá. Az internacionalista baloldalnak van egy csele, egy ideológiai cselvetése, az az állításuk, hogy Európában eleve kevert fajú népek élnek. Ez egy történelmi és szemantikai szemfényvesztés, mert összekever különböző dolgokat. Ugyanis van az a világ, ahol az európai népek összekeverednek az Európán kívül érkezőkkel. Na, az kevert fajú világ. És vagyunk mi, ahol Európán belül élő népek keverednek össze egymással, mozognak, munkát vállalnak, meg átköltöznek. Ezért például a Kárpát-medencében mi nem vagyunk kevert fajúak, hanem egész egyszerűen a saját európai otthonában élő népeknek vagyunk a keveréke. És amikor szerencsés a csillagállás és jó a széljárás, akkor ezek a népek ráadásul egy ilyen Hungaro-Pannon mártásban össze is olvadnak, egy sajátos új európai kultúrát hozva létre. Ezért harcoltunk mindig, egymással hajlandóak vagyunk keveredni, de nem akarunk kevert fajúvá válni. Ezért harcoltunk Nándorfehérvárnál, ezért állítottuk meg a törököt Bécsnél, és ha jól gondolom, akkor ezért állították meg a franciák még a régi időkben Poitiers-nél az arabokat. Ma a helyzet az, hogy a folyamatosan Európa felé mozgó iszlám civilizáció az belátta, hogy a
Magyarországon keresztül vezető útvonal éppen a nándorfehérvári hagyományok miatt nem alkalmas arra, hogy azon keresztül küldje föl az embereit Európában. Ezért Poátyét játszották újra, nem kelet felől, hanem délről jönnek be, onnan foglalják el, árasztják el a nyugatot, és ez talán még nem nekünk, de a gyerekeinknek egy nagyon fontos feladatot ad majd örökül, nem csak délről, hanem majd nyugatról is védekeznünk kell, illetve eljön majd az idő, amikor onnan a hozzánk érkező keresztényeket valahogyan be kell fogadnunk és be kell illesztenünk az életünkbe, ilyen volt már, és akiket meg nem akarunk beengedni, Schengen ide, Schengen oda, azokat a nyugati határainknál majd meg kell állítani. De ez nem a mostani feladat, nem a mi életünk feladata, nekünk csak az a dolgunk, hogy fölkészítsük a gyerekeinket arra, hogy képesek legyenek ezt megtenni, hogy